csinálsz? Mi? Az a... Gyere végig! Mit csináltál te? Mit csináltál te? Mit gondoltál magadból? Mit csináltál? Hogy engem ő leöntött kakaóval. Hát azért ez most már tényleg desszert. Lekvarral indított kakaóval zart. Ez nekem nem megy. Meg nekem jött seprővel, hogy ő megver engemet, a szerencsétlen Guy. A Guy olyan, mint egy rossz Guy. Álljon már meg a menet. Te normális, hogy most vettem fel. Új ajtót kell venned! Gyere már ide be! Gyere Új már! ajtót kell venni ide! De mit csináltál? Te meg leöntötted Szilva Lekvárval! Hú, te... Leöntesz kakaóval, te normális vagy? Hol a feleséged? Magyarázd el neki, hogy milyen ütődött bolondura van neki, te retkezék! Abba futsz le! Te engedj be, te! Engedj be! Engedj be! Engedj be! Faszt a mindenit! Engedj be, te! Megtorkollak! Engedj be! Na nézd meg én! Azt a mindenit! Új ajtót kell venni, te! Hát új ajtót kell venni! Te nem szégyeled magadot, te! Te! Hát te új ajtót kell venni! Mit gondolsz te magadból? Engedjetek be! Én azt megbántam, hogy avval a seprő nyéllel a fejét be kellett volna neki törni. Beszaladtunk volna vele a sürgőségére, az jó van. Nézd meg! Te meg már ne is lássalak egy darabig! Te fenyegetőzöl, te jössz hozzánk, te szerencsétlen! Én hol jövök A kakaós hozzátok? kalácsból a kakaót így kellett kiönteni! Nem lesz kakaós kalács estére! Nem lesz kakaós kalács! Kakaós kalács. Na, azt akarsz főzni a jósom! Sütni akart! Azt mondja, én kentem össze a lekvarral nektek! Nem én voltam! Gézsé! Akkor ki volt a Aki két rámosol, Gézből a rakló! Jó, Gézből volt a Jó rakló! Isten, áldjon meg! Menjél fel fürödjél. Nézd meg, lekakaózott engem. Mondom, hogy kakálni kell! Ha nem kakaó, Nézd kakélni meg. kellett volna, azt akkor Ne így vagy szóltam. szépen! Tiszta izé vagy! Italiano! Én rád fújok, te szerencsétlen idióta, én rád fújok! Na gyere, te, nem besz kijönni, most fogja magad, te!